Üdvözöllek, kedves néző, a videó csatornámon. Nem nagyon szokásom előszót fűzni egyetlen feltöltésemhez sem, de mivel elég lazán kötődik a most következő anyag a kerékpározáshoz, gondoltam, szólok róla pár szót. Van már talán egy hónapja is, hogy a munkából hazabringázva egy óriás plakát előtt találtam magamat, és a tartalma igencsak megdobogtatta a szívem. Pestiesen szólva, megvallom őszintén, leesett az állam. Mert hogy valakik Arany János balladájából, ami nekem a kedvencem, készítettek egy musicalt. 30 évvel ezelőtt ezt a balladát az iskolai versmondó versenyen előadva első helyezést értem el, és a kerületi versenyen pedig második lettem. Arany János eme remek költeményét én azóta is kívülről tudom. Elárulom, már 12 napja, hogy láttam az előadást. Azt mondanám, hogy érdekes volt, vegyes érzelmeket keltett. Tettek köré egy jó kis történetet, családtörténetet. A végén aztán jött egy kis csavar a cselekményben is. Most viszont kérem, hogy tőlem az eredeti művet hallgassátok meg mai felfogásomban. Arany János, Vörös Rébék. Vörös Rébék által ment a keskeny pallón, s elrepült. Tollászkodni, mármint varjú, egy jegenye fára ült, akinek azt mondja kár, nagyba éri, és nagy kár. Esmadár. Ő volt az, ki addig főzte Pörge Dani bocskorát, míg elvette a sinkójék cifra lányát, a terát. De most bezzeg, bánja már, váltig hajtja. Kár volt, kár. Esmadár. Pörge Dani most ő benne, ha elbotlik, se köszön. S ha ott kapja, kibuktatja orrával a küszöbön, pedig titkon oda jár, szép asszonynak mondja, kár, esmadár. Cifra asszony színes szóra tetteti, hogy mit se hajt. Kend meg köztünk, ne csináljon háborodást, házi bajt, nem vagyok én csapodár. Lebi néni mondja, kár, esmadár. Másszor is jön. Hoz fehér pénzt, piros kendőt, s egyebet. Nesze jányom, e mézesbor erősítse a szíved, szépnek úgy nem tenni kár. Hagyja jöjjön hát a kaszná, esmadár! Háborúság házi patvarattól kezdve van elég, de nem hallik a szomszédba. Pörge Dani tűri még. A bölcső is ott van már. Künn egy varjú mondja, kár! Esmadár! Asszony! Ördög! Vidd apádnak haza ezt a gyermeket! Ne a varjút! Hol a puskám? Útra meglövöm neked! Varjú azt sem mondja, kár! El sem is rebbenti már! Esmadár! Híre terjed a helységben. Tudjátok, mi az eset? Pörge Dani egy varjút lőtt, s Rebbi néni leesett. Rebbi lelke nem vonkár, de mint varjú, visszajár, esmadár. Gyilkost a törvény nyomozza. Szegény Dani mit tegyen? Útnak indul bujdosásnak, keskeny pallón átmegyen. Szembe jött rá a kasznár. Varjú elkiáltja, kár! Esmadár! Keskeny a palló kettőnek, nem térhet ki a Dani. Egy billentés, lenn a vízben, nagyot csobban valami. Sok eső volt, mély az ár. Varjú látja, mondja, kár!
Hes, madár! Bujdosónak kín az élte. Reszket, ha levél zörög. Felvont sárkányt vesz kezébe, hajtja, éh. Megállj, görög! Varjú, mint kíséri, kár! Fennakadsz, te szép betyár! Hes, madár! Most ebédre hollók, varjak, seregestül, aki van, de szemét ne bántsa senki! Azzal elbánok magam! Fekete volt, mint bogár, asszonyot sír, mégis kár. Hes, madár! Vörös rébék által ment a keskeny pallón, most repül. Egy varjúból a másikba szállal lelke vég nekül, s kinek ő azt mondja, kár, nagyba éri, és nagy kár.